Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Végre megérkezett az új gépem, és igazándiból ez egy ilyen picit unboxing-szerű videó akar lenni, hogy nézzük meg, hogy pontosan mi is került ebbe a gépbe. Először is ugye teljesen új maga az egész, tehát a full komplett régi gépem az megy a lecsóba, vagyis hát már nem fogom használni. És akkor kezdjük a házzal, ez egy Deepcool CH560-as ház. Azért esett erre a választás, mert óriási ventilátorok vannak benne alapból, 3 elől és 1 hátul, és ráadásul ilyen mesh kiképzése van, tehát ilyen hálós és nagyon jó porszűrő képességgel rendelkezik, és gyönyörűen át tud szellőzni az elejétől a hátuljáig, tehát a hőmozgással semmilyen probléma nem lesz, és így igazániból nem fog túlságosan túlmelegedni. Az előző házam is olyan volt, hogy porszűrős, és nagyon meg voltam vele elégedve. Úgyhogy igazándiból a ház az egy nagyon jó választás volt szerintem, és nem is éri meg vele spórolni, mert szerelni is könnyebb, ha jó minőségű, akkor nem lesz vele probléma, tehát így a porszűrés is meg van oldva, meg hát mivel elég nagy, így csomó minden belefér, tehát nem az van, hogy ez se fér bele, az se fér bele, semmi se fér bele, mert nem engedi meg, úgyhogy érdemes jó nagy házat venni, úgyhogy azért esett erre a választás. És akkor szépen menjünk sorban, van egy ilyen Seasonic Focus tápegység, ez 850 watt, ez egy egészen jó minőségű tápegység, és azért nem 750-es, hanem 850-es lett, mert ugye most is például rengeteg olyan dolog van pluszban, ami kell, világítás, az USB portjain folyamatosan be vannak dugdosva mindenféle egyéb dolgokkal, Stream Decktől kezdve millió egy dolog, tehát nagy a áramfelvétel, és úgy gondoltam, hogy 850 watt az valószínűleg bőven elég lesz neki, de ez egy nagyon jó minőségű táp, úgyhogy azért is esett erre a választás. És legyen a következő mondjuk az alaplap, ez egy ASRock Z790 Riptide. Ez az alaplap igazándiból azért lett kiválasztva, mert mindent tud, ami nekem kell. Ma későbbiekben megyünk tovább, hogy még mi került bele, de tökéletesen lekezeli a memóriát, a processzort, semmihez nem kell hozzányúlni, tehát nem kell egyből BIOS frissíteni, meg hasonló dolgok, hanem gyakorlatilag összerakja az ember, aztán megy, nem kell frissítgetni, meg szenvedni vele, minden egyből használatra készen, úgyhogy nincs vele olyan gond, hogy bármit kéne frissítgetni, és tényleg minőségre is nagyon jó, meg tényleg tökéletesen le fog kezelni mindent, mert például, ha megyünk sorban, akkor legyen mondjuk a processzor, egy Intel Core i7-es van benne, egy 14700KF-es, és megmondom a frankót, én azért vettem Intelt, mert volt AMD nagyon sokáig, és én nagyon sokat szenvedtem vele. Tehát megvettem az AMD-t, és akkor majd ez már jó lesz, majd ez már tud mindent, majd ez már így, meg majd ez már úgy, és aztán nem lett belőle semmi. Mert ezt se tudta, azt se tudta, nem úgy ment, nem azt csinálta, nem volt elég jó, minden baja volt. Oké, köszi. Az előző gépemben is Intel processzor volt, nem volt olcsó, ez sem volt most annyira olcsó, de az előzőt megvettem, és teljesen tökéletesen mindenre alkalmas volt, és semmi bajom nem volt az Intel procival, tehát tényleg ahol egy szálon kellett mennie, ott egy szálon ment, ha több szálon, akkor több szálon. Jól renderelt, jól vett föl, jól mentek a játékok, minden tökéletesen csinált, semmi bajom nem volt, míg ugye az AMD-kkel volt már, és jó párszor beszívtam, hogy na most akkor ez most már tényleg az, és akkor megírja, nem. Nem, Intelt egyszer vettem, én maradok az Intelnél, és szerintem ezzel sem lesz most probléma, úgyhogy elméletileg tökéletesen fog minden működni. Ugye nekem mindenre is kell, mert kell játékra, streamelésre, videókat fölvenni, videót vágni, tehát multimédiára, mindenre, úgyhogy én úgy gondolom, hogy ezzel jól sikerült választani, úgyhogy egy Intel i7-es van benne, egy 14700KF-es, és akkor emellé jött a memória,
És ugye az alaplapra szeretnék visszautalni, hogy ez a memória értelemszerűen DDR5-ös, és ez a Trident Z5-ös, ez 6400 MHz-en megy, tehát kellett egy olyan alaplap, ami le tudja kezelni. Mert most ugye veszek egy nagyon jó gyors memóriát, és van egy olyan alaplapom, ami mondjuk csak 3200-ig tud, vagy mindegy, akármeddig. Tehát az a lényeg, hogy biztonságosan, normálisan, automatikusan le tudjon kezelni mindenféle belepakolt alkatrészt, és tehát az összes dolog, amit összerakunk, az ugye, hogyha mindent kihasználunk belőle, akkor a 100%, és nem akartam egy olyan gépet, hogy bizonyos alkatrészek miatt mondjuk csak 50% vagy max. 60%-on lehet futtatni, mert egyszerűen nem tudok többet ki. Tehát egyik alkatrész tudna tovább menni, de a másik nem. Úgyhogy most minden össze van hangolva, és minden tökéletesen ki fog mindent szolgálni. Úgyhogy elég gyors memória került bele, úgyhogy nem lesz ezzel semmiféle probléma. És akkor legyen még itt a processzor hűtő, ez egy Be Quiet Dark Pro 5-ös. Hát ez egy hatalmas, tehát az a baj, hogy itt a képeken, vagy hát a képen nem tudom, hogy mennyire látszódik, de mindegy, ez egy hatalmas processzorhűtő, és igazándiból éppen, hogy csak belefér a házba, tehát nincsen óriási hely a széle és a processzorhűtő között. Tehát ez maximálisan ki fogja szolgálni a processzort, elméletileg nem lesz vele semmi probléma, és mindenképpen megéri, az előzőnél is olyan processzorhűtőm volt, ami durva volt és sokkal jobban, tehát túl volt egy picit tolva, és soha semmi melegedési problémám nem volt ilyen szempontból, mert ott is oda lett arra figyelve, hogy jó hűtése legyen a processzornak. Úgyhogy mindenképpen a proci hűtő is szerintem egy olyan dolog, amit érdemes meggondolni, miért vesz az ember, minél nagyobb, annál jobb. És itt szeretnék kitérni arra, hogy én azért nem akartam vízhűtést, mert sokan a vízhűtésre esküsznek. Én nem akarom azt, hogy mondjuk egy-két év múlva, amikor ott egy-két dolog már meglazul, meg átenged, meg minden baja lesz, hogy kifolyik nekem, és akkor az egészet tönkre cseszi. Tehát ez ugyanúgy tudja a hűtést, óriási nagy, tehát már csak passzívban is óriási nagy rajta a hűtőborda, de ott van rajta ugye a ventilátor, azt hiszem dupla ventilátor van rajta, jól emlékszem, tehát igazándiból mindent is le tud hűteni, úgyhogy én nem szerettem volna vízhűtést, mert én szerintem az nagyon gondozásigényes. Tehát hiába, hogy zárt rendszer, hiába, hogy gondozásmentes, ott ha egyszer valami történik és kifolyik a trutyi, a folyadék, akkor ott az egészet majdhogy nem. Ha éppen nincsen szerencsénk, ha szerencsénk van, akkor megússzuk, ha nem, akkor kuka, és nekem tökéletesen jó lesz ez a hűtési rendszer, a jó öreg levegő. Úgyhogy, és akkor még van egy videokártya, ezek most elég jó árkategóriát képviselnek, ez egy Asus 4070-es Super, RTX és 12 GB-s OC-s, tehát egy picit túl van húzva, de csak ilyen ippen hagy, tehát nem ez a agyon tuningolt és le fog majd égni, hanem tényleg ez egy ilyen eléggé árkategóriájában a legjobb választás, és már nem is nagyon fogják gyártani, mert igazándiból ugye nekik annyira nem éri meg. És még szerencsére sikerült egyet beszerezni, mert ezen izgultam, hogy mondom, még tudjak egyhez hozzájutni, úgyhogy ez is egy elég komoly videokártya, és nekem tökéletesen meg fog felelni mindenre. Szerintem a legtöbb játékot azt maxon fogja pörgetni, nem lesz vele semmi probléma. És pont azért ugye, hogy az egybe az egész a rendszer, tehát a memória, a proci, a videokártya, meg az alaplap szolgálja ki egymást, és tökéletesen működjön. Úgyhogy nagyon remélem, hogy nem lesz ezzel sem semmi probléma, és szinte minden játékot maxon fog tudni pörgetni, de hát ezt majd a videókban meg a streamekben meg lehet majd tekinteni. És akkor utoljára, mert ugyan van két SSD-m, de még úgy gondoltam, hogy egy ilyen 2 terás Samsung SSD-t be kéne egy ilyen M2-est dobni, mert egy az, hogy a játékok már
Az előző gépem a legelső SSD az 250-es volt, 250 gigás, utána már vettem egy 500-ast, utoljára már 1 terásat vettem, de egyszerűen olyan nagyok a játékok, tehát ilyen 100, 200, 300 giga, 250 általában a nagyobbak, a jobbak, a szebbek, hogy egyszerűen pár játék és elfogy. Tehát kifejezetten erről fog menni a Windows 11, mert Windows 11-et rakok rá, és erről fognak menni a játékok, és akkor ugye bekerült még a régebbi gépből a 500 gigás és az 1 terás SSD, azon lesznek a videós cuccok, a felvételek, meg a stb. Ott is lehetne, sokan azt mondják, hogy jobb a HDD, tehát hogy ne SSD legyen. Én is érzékeltem már néha, hogy néha, mintha egy-két ilyen terület elhalt volna az SSD-ken, és úgy nem úgy sikerültek a dolgok, ahogy kellett volna, de nem akarok most külön HDD-kat vásárolni, mert nem látom értelmét, majd használom. De az a lényeg, hogy egy ilyen nagyon-nagyon gyors 2 terás Samsung bekerült még a gépbe, és ezzel lesz a rendszer meg az összes játék, úgyhogy ez sem fog az akadályát képezni annak, hogy gyorsan menjenek. Tehát azért gondoljunk bele, hogy tényleg régebbi játékokhoz van az ember hozzászokva, de tényleg egy új játék 200-250 GB, mekkora adatmennyiséget kell, textúrákat betölteni, a térképet, a mapot, tehát egy ilyen GTA is 100 giga, GTA 6 nem is tudom mennyi lesz, több 100 GB, tehát egyszerűen kell a memória, és egyébként ebből azt szerintem nem mondtam, hogy 32 GB memória van benne, és ezt úgy tervezem, hogy majd még 2 ilyet későbbiekben föltolni 64-re, hogyha már picit látható lesz, hogy esetleg nem elég a 32. Szóval mind a videokártya, az ugye 12 GB-s, 32 GB memória lesz benne, itt ez a nagyon gyors SSD, 2 tárával. Nagyon remélem, hogy minden is tökéletesen fog rajta futni, mert végül is ez a lényeg, hogy a legújabb játékok is úgy elfussanak, hogy lehessen őket streamelni, meg videókat lehessen róluk készíteni. És ennél a háznál még egy dolog fontos, ugye, hogy RGB-s az összes ventilátor, viszont nem ezt a digitális kis kijelzőst vettem. Egyébként a gépet a kedves barátaim segítettek összerakni, akiknek ezúton is köszönöm szépen. Ők azt mondták, hogy nem igazán jó, hogyha ezeket a digitális házakat veszi az ember, mert így az alaplap és a kijelző közti kommunikáció sokszor így fingatja a rendszert, és mondom, akkor nem kockáztatunk, maradunk így az analógnál, nem kell nekem semmit látni, oldalt, meg kijelezzem, meg stb. De a lényeg az, hogy végül is van benne RGB, úgyhogy még ennek így a videónak a végére majd rádobom a kis felvételt, hogy amikor be lesz először indítva, hogy azért nézzük meg ezt a szép kis RGB ventilátorokat, hogy néz ki. Világít elvileg az alaplaptán, az is RGB-s, meg viszont memóriából nem RGB-set vettem, mondom, az nem kell, hogy világítson. De azt hiszem talán még a hátulján is világít a ventilátor, ezek minden 4 RGB-s ventilátor van rajta, úgyhogy gyönyörűen fog nekem itt világítani, és majd még egy ilyen kis felvételt fogok a végére bedobni a videónak. Hát igazándiból ennyi lett volna ez a kis rövid videó, gondoltam, ha nem is egy full unboxingot, mert ugye össze lett szereltetve a gép, nem én akartam összerakni, de így azért nézzük meg, hogy nagyjából mi van benne, és min fognak futni a játékok. Először én a Satisfactory-t akarom majd mindenképpen elindítani rajta, és azt szeretném streamelni, hogyha az lesz egy ilyen teszt, meg majd jönnek további játékok is, amikkel megnézzük, hogy mit tud ez az új gép. És hát ugye akkor le lehet majd vonni a következtetéseket, hogy ezek az alkatrészek, amik benne vannak, ezek mennyire jól dolgoznak együtt, és hogy mennyire jó összességében a gép. És ez persze ugye majd a videórenderelésnél is elő fog jönni, mert például egy fél órás videónak a lerenderelése nem mindegy, hogy mondjuk megvan 15 perc alatt, mondjuk ezen a gépen, vagy mondtam valamit, vagy 7,5 perc, vagy mondjuk fél óra az előző gépen. Azzal rengeteg időt tud az ember spórolni, és amikor már 10-100-1000 videót csinál, az óriási időnyereség lesz, hogyha ezeket sokkal gyorsabban tudja megcsinálni, és a munka sokkal gyorsabban halad ezekkel a dolgokkal. Szóval ennyi lett volna a videó, a végén lesz akkor egy kis RGB ventilátoroskodás. Tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, ne felejtsétek el feliratkozni a csatornára, kommentbe írjátok le, ha van esetleg kérdésetek, vagy valami hozzászólásotok a dolgokkal kapcsolatban. Én Karesz voltam, legközelebb találkozunk, addig is szevasztok! Na nézzük, mit tud ez az RGB.
Szerintem marad ezen. Szépen lassan változik a színe.